Vivi extra tengeres szettet szeretett volna, szóval a színvilág egyértelműen türkiz. De így jöttek a bajok, ugyanis ő azt mondta, hogy az zöld, én meg azt, hogy az kék. Félreértés ne essék, tudom, hogy van többféle árnyalata a türkiznek, és tudom, hogy alapvetően kék és zöld keveréke, ennek ellenére a tengeres szett nekem kék. Igazából egészen a végéig nem tudtunk ebben megegyezni, mert ő zöldnek látta, én meg kéknek. Szóval előkészítettem a körmeit jó alaposan, először is a prep, majd jöhetett a primer, és akkor szeretnének titeket megkérdezni, hogy ezt mégis milyen színnek látjátok. Ez teljesen kék. Max a hologramos fényében látok zöldet, de az alapszín kék. Ő ezt is zöldnek látta, csak mondom. Ez egy gyönyörű türkiszkék tengerszín, és ahogy meglátom, általában egyből szeretnék elmenni a tengerhez. Ez szerencsére hamarosan be is fog következni, úgyhogy nem aggódom. A kisfiat pedig telepakoltuk ezzel a glitterrel, majd két ujjára mehetett a glitterombre, de nyilván ez így önmagában Viviánának nem elég, mert ő csak az extrát szereti. Úgyhogy kapott pár Swarovski követ, és akkor most a teljes szetben eldönthetitek, hogy szerintetek ez kék vagy zöld. Egyébként igazán nyaralós szett lett. Én imádom ezt a színkombinációt, és ne felejtsetek el kommentelni, hogy ez milyen szín lett szerintetek.